Az előző videóban megmutattam, hogy milyen cukiságokkal készülünk a kutyáknak, most pedig megmutatjuk, hogy milyen cukiságokkal készülünk a kétlábú gazdiknak. Kezdjük azzal, hogy nálunk távoli beengedés van. Hogy ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy szándékosan senkit nem várunk, mégpedig azért, mert azt szeretnénk, hogy az első pillanattól kezdve otthon éreznétek magatokat. A legnagyobb menőségünk az a jacuzzi, aminek a vizéből esténként lehet nézni a kerti mozit. Most nem tettem fel a vásznat, de képzeljétek ide. És már az előző videóban is bemutattam, hogy ott van a faszenes pizzakemencénk, a grillkocsink, vannak nyugágyak, szaletli, és van bogrács is, és lehet bográcsozni is. A sütés, főzéshez a kertben a tűzifát mi biztosítjuk. Tekintettel arra, hogy egy faluban vagyunk, és előfordulhat, hogy otthon felejtetek valamit, ezt orvosolandó, hogy ne kelljen kocsiba ülni, és esetleg a legközelebbi városba bemenni, ami 15 km innen, és ez Ózd. Van minibár, faszén, pizzacsomag, snackek, és a kutyáknak is van jutifalat, kis csomagos száraztáp, és van kétfajta nedves táp is, jó minőségű rokkú. Mindenkinek kikészítünk fejenként 2 törölközőt, hogyha a jacuzzit is kéritek, akkor természetesen ahhoz is adunk plusz törölközőket. Nézzük a konyhát. Szóval a koncepció ugyanaz, én nem szeretném, hogyha valamit otthon felejtetek, úgy kocsiba kellene ülni. Alapból van bőséges kávé, tejpor, citromlé, olaj, hátul látjátok a lisztet, cukrot, fűszereket, legalább 8 féle tea mindig van. Itt van a fekete, zöld és a vörös tea, vagyis a rooibos. Van pötyi, van folyékony édesítő, és mindenféle konyhai eszköz. Vannak boros poharaink, pezsgős poharaink, nyilván tányér, evőeszköz, és minden konyharuhák. Fazekakkal, tálakkal, salátás, cuccokkal is elég jól el vagyunk látva. Vannak serpenyők, vokok. Itt találjátok a tisztítószereket. És hát nézzük a fürdőt. Természetesen WC papír van bőségesen kikészítve. És már mutattam nektek a cuki dobozunkat. Ebben nem csak a kutyiknak, hanem azért a kétlábúaknak is vannak aranyosságok. Ide készítettem egy manikűrkészletet, de van benne tusfürdő, sampon, balzsam, dezodor, fogkefe, fogkrém, papírzsebkendő, arc, tisztító korong, nem jut eszembe a neve, hölgyeknek tisztasági csomag, borotva, tampon, egyebek. Ez ugye a nappali, most 4 személy jön, úgyhogy a kanapé is meg van ágyazva, és akkor itt van a televízió, ahol 100 darab tévécsatornánk van, mindenféle sportadóval, főleg azoknak, akik sportot néznek, és van a vendégháznak egy saját Netflix csatornája is, úgyhogy azt tudjátok a kerti mozihoz is használni. Na, és akkor itt van a Netflix. Minden vendégünk fejenként 2 darab párnát kap, mint látjátok, minden bútor ágytakaróval le van takarva, ezt természetesen minden vendég után mossuk, úgyhogy erre bátran fölmehetnek a kutyák. Itt található a vendégkönyvünk, ezt nagyon szeretjük. Nem tudom, hogy minden vendég tisztában van-e azzal, hogy a rosszabb napokon ez segít minket túl. Bekészítettem nektek telefontöltőt, jegyzetfüzetet, papírzsebkendőt, nyilván tollat is. Barfosoknak, mert ez kérdés szokott lenni, van egy elég nagy fagyasztónk. De ha véletlenül nem fértek be, mindenkinek föl szoktam ajánlani, hogy nekünk otthon is van fagyasztó, és akkor oda be tudjuk tenni, ami ide nem fér. Van gáztűzhelyünk, illetve gázsütő, mind a 2 része természetesen működik és használható. Van kenyérpirítónk, van turmix gépünk, ezt főleg nyárra készítettem be, bekészítettem egy termoszt is. Az előszobában találtok szobapapucsokat is, ha esetleg otthon hagytátok volna a sajátotokat. Elfelejtettem mutatni, hogy van mancsmosó is, nyilván esernyő. Találtok itt egy szatyrot is. Ez pedig Csillia, hogy a kedvenc helyén zoomizik. Ennyi volt a ház bemutatása, igyekeztünk minden apró részletre odafigyelni. Reméljük tetszik nektek, és ha van kérdés, írjátok meg kommentben.